Köszöntöm a Kölcsei Televízió nézőit, Nyíregyháza Blue Sharks, budapesti honvéd kosárlabda mérkőzés kezdődik pillanatokon belül, fehér mezben hagyományosan a hazai, a pirosban a vendég budapestiek. Az NB1-ben 5. fordulójában játsszák ezt a mérkőzést, a hazai a két győzelemmel kétvereséggel állnak a vendég budapestiek, viszont minden 4 meccsüket megnyerték eddig, ami azt jelenti, hogy nem lesz gondolt a Nyíregyházának a mérkőzés első kosára, egy viccel, amit a 21-es számú Emeni Gent szerzett, és mellette 7-essel Busiván a pályán, 8-essel Nagy Krisztián, 4-essel Sipkó Márton és 25-essel Cura Attila. A vendégeknél 12-essel odobta a kosarat Stefán Dávid, 4-essel Kovács Róbert, 6-essel Máté Márk, 7-essel Pintér Dávid is. Kit nem mondtam még, 8-essel Tóth Bence. Nagy Krisztián kosara után 5-2-es hazai vezetés. A hazaiak szakmigazgató és Sitkó Erős is fejlős a csapat edzője, míg a vendégeknél Puskás Artur az edző, aki jó egy évtizeden ezelőtt nyíregyházi színekben is szerepelt. Ez nincs Bengen Szegel lepattanult. Busián Cura. Tiszta tripladobó helyzet kellene, nem jó. Kovács szedte le. A két csapat találkozott szeptemberben a nyíregyházi felkészülési tornán, akkor 9 ponttal nyertek a hazaiak, de hát abból messze menő következést nem lehet levonni. Sipku Márton szedett egy lepattanót, közben Pusirán beviszi, megállít még a szabálytalankodnak vele szemben, sőt lehet, hogy ott Kovácsra fújták egy kenszer szembeni szabálytalanságot. Így van, Kovácsor szabálytalanodóságok, még a játékvezetők nevében Volgura György, Domán István és Lengyel Ádám fújja a mérkőzést. Ilyen sark az rövid a dobás. Máté szedte le. 5-2-es hazai vezetés. Két fiatal csapatról van szó. És bárcsak négy forduló telt el, távoli kísérlet lepattanó Busiváné, tehát négy forduló telt el, ez az ötödik már is látszik, hogy kiegyenlített lesz, kisúszott a kezével a Döbentnek, tehát kiegyenlített lesz a mezőny a keleti és nyugati csoportban is, voltak olyan eredmények, váratlan eredmények már, amelyekre az előzetes esélylatolgatások alapján senki nem számított. Más nem mondják a keleti nagy esélyesnek kikiáltott Debrecen, amely kimondva a feljutást tűzte ki célként már két vereség, ezt a nyeret egyiket épp a Honvédtól. Cura, ott még is hazai vezetés Busz. Busz rához egy hármas, rövid, Kovács elepattanó. Tóth Bence. A másik igyekezett megjátsz, akinek ki kell hozni a labdát. Távoli hármas és rövid, viszont a lepattanót visszatérik a piros mezesek. Egy betörés, és egy szép kosár, alulról féltéve. Tóth Bence. Viszont már is jöhet a válasz, úgy is van, Cura. És passzát váltott a kosárra. 2-6-os hazai előny. Igazán maradt ott, hogy jól lépett a Pintér, meg is oldotta. Cura leszedi, végigvérti akár. Jelentett ezt a játékba, akkor egy átványos kosárral jelentkezett. Máté, most vele szemben. Kovács. Úgy a Honvéd kosár. Elváltva, és a kosárak itt az első 4 percben, most 10-9-re a Honvéd megy. Nagy múlt, nagyon sokszor, hogy bajnok csapatról van szó. Egy dobás sem maradt ki.
rövid. Nehezét szépen csinálta a honvéd játékos, aztán az íre már nem tudta feltenni a pontot. Most. Nagy. Rövid. Meg lehet, meg is van. Most már nincs. Minden vendégeké. Pillanatig részszámfölényben támadhatta. Lejön. És kire fújtak. És itt Huertonra talán. Nem. Elsőre talán játok, és ők sem tudták, hogy mi a helyzet, hiszen itt maradtak fent. A 8-as számú honvéd játékos Tóth Bence kapta a személyét. Busz. Csitko. Busz. Van még 10 másodperc támadó idő. Lejön a labda, de most másodszorra megvan. Ki lehet osztani. 14 másodperc támadó idő indult újra. Nagy távolról. Lepattam, hogy Sitku szedte össze újra. Támadhatnak a fején, ez a Csekbúcs nézi meg a részt. És ez beszéd jó. 11-9 ide. Vagyunk már a negyed felén. Keresett át a játék, pörögnek a másodpercek. Akkor Márton védekezett, de ez szabálytalan volt. Kovács büntetőzhet. Első hibátlan. Második is jó. Nagy, Cura, Csitku, Cura. Csitku, jelentett hosszú a játék, vagy így sem rossz, de sajnos lejött. Egy fontos vendégelőny. Ez egy nehéz dobás volt, de megoldotta. Máté már. 3 ponttal léptek meg most a vendégek. Igen, próbált megindulni. És nagy kosár. 13-14. 3-26 az első negyedből. Nincs válasz, Genszegil a lepattalót, és indul meg vele. Most Iván pedig kihagyja, de érkezik Gent, és ő már dobhat 2 büntetőt. Az első cser a mérkőzésen, 5-össel Kerkel, Jónusz Gáspár érkezik. A 8-es számútól Bence helyett, és hazaért felhelyisítő helyett Fazekas Csaba, aki sérülése bajlódott, de most már, ha nem is egy teljes mérkőzés idejére, de vállalni tudja a játékot. Nézzük a büntetőit. Az első a helyén. A második is jó, 15-14 hazai vezetés, akkor amikor már csak 3 perc van hát az első negyedből. Stefán, nem szólalt meg a sík,
ismétlés pont a Honvédnak. És Pazekas, nagy, Cura, nagy, még van 9 másodperc, Pazekas, és Iván középről, röviden, de visszakerül hozzá a labda. Ez már jó, 17-16. Hát elfúrműztettek a sarokba. Assisznak volt jó a rossz tripla. Stefán dobta be. Nagy pillanat, a nehéz helyzet, de megoldotta, így viszont emberelőnyben támadhatott volna a Nyíregyházi és a Vadegen közéből kicsúszott a labda. Egy pontos honvédvezetés. Gent szerezte vissza. Javítva előbbi hibáját. Nagy, közelebb viszi, és kihagyja. Stefán. Nagyra fújtak most egy hibát, ha minden igaz. Most jól lesz a Honvéd, mert a 14-es kis Ádám érkezik Stefán helyére. Három csapat hiba a vendégeknél. Egy Honvéd kosár. Itt ér. És Nyíregyházi időkérés akkor, amikor 1-10 másodperc van hátra. Az első negyedben 18-17-re vezetnek a vendégek, az előbbi szemét egyébként Emeligent kapta. Neki van egy, és Sipko Mártonnak van egy hibája Nyíregyházi oldalon. Az utolsó kosár még nem volt a táblán, úgyhogy 20-17 a Honvédnak. Egy 10 van hátra, egy triplánya a különbség. Pazekas. Nagy. Busz. Ezekes ijesztett, igen. Ezekes Cura tisztán a sarokból. Gent kis ilyen összeszedte, de még megvett Busz Iván. Cura közelebb viheti. Beugrott a sűrűbe. A videójátékosok tudottják, hogy fent volt a kezük, nem mozogtak, de Kovács nevem elé kerül majd egy pötty. Két szóra dobhat két büntetőt. Az első a helyén. A második is bent van, ismét egy pont, még előbb egyszer elvileg visszatámadhat a Nyíregyház, úgyhogy ezt jól lenne kivédekezni, aztán egy kosárral előnyel is zárhatnánk az első negyedet. A kivédekezés egyedre megvan, Gent, kiszűszik megint a kezéből a labda, Cura. 21-20, viszont a Honvéd támadhat, és gyakorlatilag végig támadhat ezt a negyedet. Kefúnyusz kártyolgatja a labdát. Cura egy taktikai faut, így már kevesebb mint 7 másodpercig maradt a vendégeknek. Ami azt jelenti, hogy újra kell nyitani egy akciót. És ennyit volt befejezni. Gent labdaszerzése eldobni már nem lesz, időpontosabban lesz, de csak a talán tetejét találta a labda, de így is
vezetéssel zárja a Nyíregyháza. Az első negyedet 21-20-nál vonulnak az első rövid pihenőre a csapatok, innen folytatjuk majd. A hazaiak kezdik a második negyedet, és 11-esel a pályán a hazaiaknál Varga Márton, aki az első áramecses sérülés miatt kihagyta, hogy Nyíregyháza nevelési játékos. Majd tért vissza egy kitérő után, pontosabban bajnokság el a bajnokságra, és már is majdnem játékba hozták. Tehát az első három meccsen nem játszott a legutóbbi találkozón, már pályára lépett. Beleértek, igen. 9-esek közben Szalai Ákos a vendégeknél. És 15-ös edők Bence újemberként, tehát hallgatja a csapatot. Labdavesztés Puskás Artúr. Puskás erre fejeződik az akció. Szura, Nagy, Bus. Arra, Nagy Krisztián középen, ezt el kell engednie, úgy is van! 24-22. Elkel Fénész. Igen, az így lépése elsúszott. Szalai. Nagy Krisztián dobhatta be. Fazekas. Pontatlan dobás, már a két pontos hazai előny. Így jöhetnek a hazaiak. Figyelmeztetik semmi őket, aki eldobta a labdát. Pálházi Vihár 11-essel. Ő már a tizedik honvéd játékos, aki pályára lépett a mai meccsen. Hús. Szuda. Varga. És beszédül. Lépés volt, az viszont egy szép dobás, és Ádámtól 26-24. Plusz. Azek a szép. Nem jó. Eltöltődünk. Tudta még osztani. Szalai pedig bedobta ismét egyenlő 26-26. Támadó hibát fújtak. Vagy kettő is volt, mindjárt kiderül. Nem támadó. Volt Szura Attilára. Jöhetnek a piros mezesek. A
Elfeszülni. Tisztán dobhatnak kívülről, rövid. Elfeszül nem ki. Annyi lesz, hogy azért veszett a dobás, nem is felpattan, hogy új szélét talált, aztán lefelé csapódott egyből. Puskás Artúr pedig 6.52-vel a másik egyed vége, amit egyenlő állásnál 26-26-nál időt kér. Ragaszkodik egy mehhoz a két csapat. Meglátjuk, hogy így tud meglépni egy picit a másik próbálásán kizárt, hogy ez a mérkőzés végig ilyen lesz. Most passz, aztán kettő az egyben. Szura. És kosár, lesz viszont két büntető, kis szabálytalankodott. Az első kiszédül. A második már a helyén. Jó, és ez piros mezes játékos szólom ki, így van. Kis jó. Egy pontos hazai előny. Elmen igent. Jön. A helyére, így most két magas ember. A palánk alatt már két nyíregyházi magas ember, Varga és Gent. Ezek az. Gent. Elcsúszott, nem bántották. Mondjuk kosár. Kis. Ez is szabálytalan, második csapat hibája a Honvédnek ebben a negyedben. Mennek is vissza a Honvédnál a magas emberek, Kovács és Stefán. Kisnek három hibája, amit értelemszerűen leültett a Puskás Artúr. Arga hárma, ami jó, megkaptam, nem a miénk. Egy fontos honvédelőny. Szalai. Betör a résbe, aztán kiosztja körbe. Középről tisztán, de röviden. Nagy. Az a klassz. Húgus. Húgusra. Az a klassz dobhat kettőt. Most a hazai a 20-as számú játékos, akkor büntetőket dobni. 5-16 van át a második negyedből. Már egy pontos honvéd vezetés egyelőre. Ez bent van. Így viszont kettő pont. Úgyhogy 29-28 most az hazaiaknak.
Repesó News. Egy pontos dobás, Kovács Robert-től. Kovács Robert tette vissza a vezetés a vendégekre. 30-29 most a fővárosiaknak. Hús. Nagy dobhat, 3-as, de röviden. Nem végös a ké. És egy gyors ellenakció. Megteszi fel a kezét, el ismerve, hogy ő szabálytalankodott. Jött egy csere. A helyére Sitku érkezik. És kettőt dobhat. Szalai Ákos. Jó az első. A második is bent van. Hús. Sitku nem vállalt el. Most sem gent. 5 másodperc most már. Jön. Szefán szedte. Kérhet a Honvéd. Ez itt kicsúszott a Honvéd játék és kezévé, de megoldotta Szefán. Szóval 9-34 most, az eddig a legnagyobb különbség a két csapat között, Bush. Sitku nem vállalt el megint. Nincs meg, lépett. Eddig ő is ráemelhetné nyugodtan, ha üres, hiszen be tudja dobni. Csajának a mennyire, Tóth Bence 8-assal Tóth Bence a vendégcsapatban. Pálházi jött le. Hús. Igen. Egy másodperc és letelt a támadó idő. Honvéd kosár is Kiska János mutatja is, hogy időt kér, hiszen 7 ponttal meglépett a Honvéd. A 30-29 a fővárosiaknak, aztán megnézzük az időkérés utáni bő 3 percet, ami még ebből a negyedből hátra van. Fontos ez a 3 perc, 8 másodperc, persze mindegyik. Ez a fontos a mesnek, de jó lenne most visszakapaszkodni, hiszen egy fontos vendégelőm, ez eddig a legnagyobb, rend. Szóval. Szóval viszi le, Gent, Bush, 3-as kellene nagyon, ott is van. 32-36. Ez a triple, de még mindig 4 pontos Honvéd előny. Ez kimaradt, Sitku szedte, és jött még egy tripla, a feltől akár mástól. Elvállalta, és a gyűrűből jött ki a 3-as.
megszedték, támadó lepattanót, és kosarat is szereznek belőle. Gend. Szura. 32-38. Sikko maradt. Gend. Ennek azt meg kell onnan oldani, úgy is van. 37-38, ő másfél perc. Egy büntető is Nagy Krisztiánnak ez már. Második, harmadik, második hibája remélhetőleg, de a harmadik akkor. Cseve. Ötössel Olá Zoltán a pályán. Igen, Nagynak a harmadik hibája. És itt Siska János. Jó a büntető. A második is. Szalai, 2-ből 2. Újra 6, 34-40, kevesebb, mint másfél perc. Szura. Másodperc. Dobni kell, rövid, lepattanó pedig így a Nyíregyházáé. Hol áll hát a Sitku? Most elenged egy hármas, és ott is van! Mondtam, hogy nyugodtan eldobhatja, a tiszta helyzetben van. És hát nagyon fiatal játékos, jól van szó, aki azért még első szándékból passzolni akar. Igen, szerez megint labdát, nem először a meccsen. Lehet tovább zárkózni, három van most közte. Busz, és fél perc. Amiből még 15 másodpercet most már végig támadhatunk. Már csak 11-et. Szura. Sitku. Nézzük, még egy. Még egy tripla! 2-ből 2. 40-40-nél időt kér Puskás Artúr. 15 másodpercet, 15,6, de a negyed vége előtt. Hazajak már a pályán, 40-40-nél viszont a vendégek támadhatnak a bekapott tripla után. Sikko Márton sűrésztette a 2-3-ast, és már is egyenlő az állás. Petronius. Nyilván az felhagyja a nyíregyházi csapatnak, amit el lehet itt mezőnybe használni. Legjobb lenne labdát szerezni. 2 másodperc, még a sarokból elengedhetik, ezt a beesik. Jó, de kapufa, palánk szélét találta a labda is. 20 perc játék után egyenlő az állás. 40-40-nél vonulnak a nagy szünet a csapatok. Innen folytatjuk majd, eddig egy kiegyenlített izgalmas mérkőzés, a Honvéd picit meglépett itt a másik negyed végén, de aztán zárkózott a hazai csapat, úgyhogy egyenlőre bármi lehet még a mérkőzésen, nagy szünet után meglátjuk, mi lesz. Az első negyedet 21-20-ra nyíregyháziak nyerték, a másodikat 20-19-re a vendégek, így 40-40 az állás, amikor elkezdődik a harmadik negyed, amelyet a piros mezes Honvéd indít. Kis ilyen labdaradásra, de azért sikerült begyűjtenie Kolbencének. Máté. Volt. Sikki mellett. Neki már lévekül egy személyi. Thank you.
fenn. A másik terve sűrűbb, aztán támadó, nem igen kászul a lábán. Most törülni kell, hiszen ott nyugodás lett a pálya. Igen, azért tudni, hogy az baleset veszélyes. Megcsúszottam a gyártól a gust, még nem megfelelő a beavatkozás. Még a biztos. Most folytatódhat a játék. Fontos lenne ebből a támadásból kosarat szerezni, mert Nyíregyháziak hatnyit beragadtak a harmadik negyed elején, volt amikor nagyon beragadtak. Gent, kicsit a kezéről a labda. Negyed elején mindig megnyitatul egy kosár. Stefán. Visszerezte meg az első kosarát, de rögtön lehet rá válaszolni. Csuda. Itt is a válasz. Tette tovább. Kovács mit ér megint. Így bent, igen. 42-42. Busz. Visszázott kosarat. Tovább Kovács. Kovács Robert megyelő. 44-44. Kutku. Busz. Kutku. Rend. 5 másodperc. Szépen csinálta. Ismét két pont ide. Hármas, de csak kísérlet. Gent. Busz. Gent kapja vissza, vigyázz, hogy nehogy támadó legyen. Kimaradott, már nagyon nehéz dolga van, de kettő dobhat, hiszen szabálytalanul szerelték. Tehát két büntetőt. Az első kimarad. A második is. Nincs hármas. Ez kettes, viszont jó. 46-46. Ott 38 van hátra. Valóban
Márton érkezik, 11-essel. Gent helyébe. És sikerült megoldania Mátónak. Kevő most a Honvédnál. Újabb belépés. És újabb belépés a sár. Most még ponttal megy a Honvéd. 46-50. Szura. Varga. Ellépte. Elcsúszott a ügy között. Lehet előnyét a Honvéd. Kezés, 4 másodperc támadó idő, és egy szép szerelés itt Kovácsitól, és be is járt a 24 másodperc, jöhettek hazaiak. Marga, valóban, nagy. Egyből, pontosan, közt egy, 49-50. Megjött Varga, 5 másodperc van az a Honvédnak a támadó időből. Sitko éjjére Fazekas érkezik. Sitko Márton Fazekas Csaba váltotja a pályát. Nem tudják bedobni. 3 másodperc. Gavúros kosár. Stefán Magyudbe is tette fel. Ezekes. Ezekes tör be. Bejön a labdája. Kovács. Aztán egy tripla kísérlet a sarokból. Többé kísérlet egy tripla a sarokból. Mintért súlyoztatt el. Nagy hossza, ki van még idő, nem sok, 4 másodperc, úgy dobta el, és egy bravúros kosár ezen az oldalon is, 2 pontot ért, 51-54. A szép játék. És mint egy kis Siska János időt kér, 3-25 van hátra, 5 mondtam, hogy a Honvéd 51-56. És Nyíregyház időkérés. Öt pontos Honvéd előny, 3-25 van hátra a harmadik negyedből. Igen, aki visszajött. És szerez is rögtön egy kosarat. Igen, szerez labdát és zsákolhat is egyet, de csak beejti, így is jó, már is csak egy pont közte.
labda szerzés. És az egy lépés. Puskás hatörökre a film, de nem kaptak kosarat, elteszi később az időkérést. Mátét csapdázzák, hogy elő kiszabadulnia, így lészszer fölényben honvédosok nem tudtak vele élni. Cura, támadja a honvéd játékos, aki mellődött gyakorlatilag, Busch. Kézzel együtt, két büntető. Serekel Petronius jön a vendégeknél, Tóth helyére, most pedig odáll, sőt már ott is áll a büntető, van két büntető következik. Az első lejön. Talán a második mindenképp. A második a helyén. 56-56 ismét egyenlő. Sokadszor a mérkőzésen. Tizelmes a Bánik Csaba a Honvédban miként. Van még 8 másodperc, a félvárosi csapatnak lejön Genszeli. Busch végig viheti. Ezért a nem történt szabálytalanság. Legalábbis a játékvezetők szerint. Itt pedig egy kosár. Cura. 25 Busch, Gent. Gentnek próbál egyedül. Két büntető. Két pontos hazai hátrány. 56-58 jelenleg az állás. Csere a vendégek, mi fordulatja a csapat, egy Puskás Arthur. Előtt mind a 12 játékos pályája, nem 11-en már pályán voltak. Jó az első. Az ajaknál 8-an kaptak eddig játék lehetőséget. Az nem jó, de igen, visszaszerzés átveti a vezet, és gyerem teszi. Sőt, ő jut oda. Második csapat, hívva 4 van a vendégeknek. Tekint, hogy 1-15 van hátra negyedből, nyilván 100 ekonikra érik el az ötöt. Kovács dobhatja be. Szalai. Megmentik. Petronius. 6 perc támadóidő. Dobniuk kell a honvédosoknak. Gyűrű tért a labda, és aztán visszaszedték. Tiszta dobóhelyzet. Rövid. És kié a miénk, Busch. Egy pontos honvéd vezetés nagy, egy duplával vissza lehet venni a vezetést. Busch nem engedi. Van még 11 másodperc támadóidő, 24 másodperc a negyedből. Busch.
és két büntető, hiszen ez már az ötödik csapathiba a Honvéd oldalán. Ellene mind a kettő, akkor újra vezetne a nyíregyházi csapat. És itt Kovácson jön Nagy Krisztiánnak három hibája, van ne, hogy ne is a negyediket. Jó az első. A második lejön, 58-58. A utolsó támadás a Honvédén, nem is kapkodják el, még fautolhatunk, hiszen két fautunk van. Bencsőd le dobás közben, ez még jobb labdát szereztünk, 3 másodperc, és borítás fújnak. Ezekhez Csaba akar szabadulni. Hát 1,1, ez elvileg még ebbe belefér. Egy dobás, hiszen akkor indul az óra, amikor a játékos megkapja a labdát. Feltelefonis elengedheti gyűrűt ért. 58-58, továbbra is egyenlő, csak úgy, mint a második negyed végén. Innen megyünk tovább. Nézzük döntéshozza a negyedik negyed, hiszen eddig rendkívül szoros a meccs, ugye az első negyed végén 21-26 hazaiak, a második negyed végén 40-40, most pedig 58-58 az állás. Nem akarnak elszakadni egymástól a csapatok. Honvéd kétszer épített egy minimális előnyt, 6-7 pont, aztán most sikerült ledolgozni a nyíregyháziaknak, de leérnek ezek a jó változásába. Elfelszólnunk. Meg Krisztián, Cura. Cura, Gent. Kosár. Ezúttal a hazaiak jöjjön negyed elején az első kosár. Nincs bent, nincs élekattanó. Lehet növelni az előnyt, igen, igyekszik is, nem sikerül. Szalai szaporázza. Kertel Sónusz. És ez pedig támadó. Beleugrottott meg Krisztiánba, így a törlés. Ment helyre jön Varga. Sörlés a másik oldalon is. Ott a Gent fogott talajt az előbb, és egy kicsit el kell itatni a medvességet. Folytatódhat majd a játék. Hús. Cura. Nem az, de pontatlan. Ez a két pontos előny. Szalai. Hármas, nem jó. Az Ekas.
Nagy. Hús. Szura. Arra. Kicsit meglepte a passz. Nagy. Van még 7 másodperc. Kosár jó, és még egy büntető. 62-58, és lehet 5 pont közte. Most sincs bent. Nem jó. A Vekas pontatlanak a Honvéd dobásai most. Arra. Be a sűrűbe. Ott talán még egy kis ilyen megmenti. De a nyíl a Honvédnak kezd, az úgyhogy ők jöhetnek. Most Puskás a időt is kér. Köszönjük, 62-58 tehát, és a csapatok már a pályán, jöhetnek a piros mezesek. Szép belépés, Tóth Bence. 62-60, Hús. Ezek az. Bent. Lefordul ellenfeléről, aztán bedobja. 84-60. Ez egy hambában egy kísérlet volt, jó védekezés. Busz. Fólius a pályán, Szalai helyén. És egy mindig zsákolás, vagy ez bedobás. Után 64-62. A Lekas nagy. Busz. Cserélnek a hazaiak is. Ezek a helyére sikkú érkezik. Igen, még megvan. Busz. Agresszív a Honvéd. Átfognak. Két kosár, 66-62, Busz Iván. Próbált labdászer, ez nem jelszik el, elejtött a szintet a játékszer, de itt is egy hasonló agresszív védekezést. Meg lesz, megvan Gent. Mehet tovább, Busz. Nagy. Előre egy tripla, 66-62. Legyőkának is tudunk örülni. Nagy. Török forog. Ez így lépés.
Köszönhetek a játékvezetőt. Kovács ophatja be a labdát, vannak össze négy. Nekem Fónius. Nagyon több mint 5 perc van hát a mérkőzésből. Az inkább azt mondom a negyedik negyedből, mert még az sem 16 és hosszabbítást látunk ezen a meccsen. Hármas, és jó a tripla, közt egy. Bus, 66-65. Cura. Bent. És bent. 4,5 perc, és ahogy fogy az idő, egyre fontosabbak a befejezett vagy kimaradt támadások. Itt például ez kimarad. Marad az egy fontos hazai vezetés. Bush. Még egy kosár, ugyanúgy, mint az előbb is iránytól, 68-65. És ez is lejön. Igen, pedig. Labdát szerez. És ugye az elő fordult a nyíl, így a nyíregyháziaknak kedves 3-1 végtel a végelőt mi jöhetünk. Stefán ugye reklamál, de a döntés nem változik. Három csapat hív a vendégeknél. Szurászta Bush visszanémi szerencsével. Bush. Hát nincs bent. Majd szerezheti meg, meg is tette. Kivált mindkét oldalon. Bush. Három pontos hazajelő. Csitku. Igen, összeszedő. Van még 5 másodpercünk, de nincs rá szükség, hiszen idegyházi kosár, 70-65, és Honvéd időkérés, 3 perc, 1 másodperc van egy vége előtt. Három perc, 5 pontos hazai vezetés, ez egy dupla és egy tripla, és nagyon fontos lenne, hogy ezt a mostani Honvéd támadás kivédekezze a nyíregyházi csapat. Megképzés jelen, nem ütettem a Honvéd minden így meccsét megnyert eddig a bajnokságban. És a két szápák megszakítatnák ezt a sorozatot. Tényleg is a labdaszerzés Curától, aki nagy rendülettel megy. Kosár nincs, halak sincs. Egy technikai Puskás Artúrnak. Tisztának látta a szerelést. És hogy két büntető, majd még egy a technikaiért. És marad a labda a hazaiaknál, akár döntő is lehet. A második jó.
meg tud mondani a technikaiért járó büntetőt. Ez is hosszú, 3-ból 1, hát eddig jól jött ki a Honvéd a technikaiból. Egy pont, amit a filmség igaz a labda hazajöttnál. Cura, Bush. Sütku. Igen. Szép! Várunk 73-65. 8 pont a különbség, és már csak 2-20 van hátra. Kettes, de jó kettes. 73-67. 62 triplányi. Belőttünk az utolsó két percbe. Ben Busch. Megindul a sűrűben, és bent van. Meglátta a rést. 75-67, vagy az idő. Nem védnek csiklák ellenének, a feljebb akarnak zárkózni. Dupla sincs. Cura. Cura ellen fújtak. Így akkor látok, hogy elnyomta az ellenfelét. 75-67. 36. Tula, 75-70. Nem adja fel a Honvéd, igaz, miért is adná. 1-23, még mindig kertesár. Megfújták a játékvezetők, és egy technikai Bisivánnak. Kérés közben a Honvéd oldalán. Maradtak még izgalmak az utolsó 1-17 másodperc, és mindjárt meglátjuk, mi történik ez alatt. 5 pontos hazai előny. Viszont Antónál dobhat egy büntetőt a technikaiért. Megdobja, és marad a labda a Honvédnál. Másodpercig a vendégeknek, Kertesszony is indul meg, aztán hagyja ki, Sütkusabi össze, Cura. Autolnak-e a vendégek, egyelőre nem. Bush, Cura. Bush. Van ott 3 másodperc, kiütötték a kezéből a labdát. Azt is maximum 2 dobni kell. Gentnek, és meg is tette! Lehet, hogy a meccslabda volt, hiszen 2 triplányira nyújt a különbség, és már csak fél perc van hátra. Jön egy tripla, de mellé. Nagy, Bush. Már felütolták. 18,6 másodperc. Egy. És Iván büntetőzhet. Ez is kimarad. Ennél jobban dobja a
büntetőket, mint a mai meccsen láttuk. Ez meg hosszú. És jött a Honvéd. Kifel szeretnének tovább dobni. Nincs bent. És majd Szura ott van elől, és elteti a pontot a meccs végére. Korszerű ütemhiba, 2,2 másodperc. Még egy technikai. Ezen viselik itt a végén a Honvéd játékosok, hogy megszakad a győzelmi szériájuk. Úgyhogy még egy kis végjáték itt büntetőkkel megküzdelve, de a nyíregyházi győzelmet már nem fenyegeti veszély. Második is, még a technikai életére maradott, kettőt bedobott, nincs bent, nem írták be. 79-71. Pusiván távolról belenyúlnak, lekeszeg az idő. 8 pontos hazégyőzelem. 79-71-re nyertek a kékcáfák a budapesti honvédelben elvéve a veretlenségét a fővárosi csapatnak. Sokáig fejfej mellett haladtak a csapatok, aztán a vége a hajrá. Az alapnak sikerült jobban, akik így megérdemelten gyűjtötték be a győzelmet. Még egyszer a végeredmény, Nyíregyháza a Blue Budapesti Honvéd 79-71. Köszönjük a figyelmüket, viszontlátásra!